Száll a madár ágról ágra, száll az ének szájról szájra. Fű kizöldül ó sírhanton, barna kébred hősilanton. Vadat űzni feljövének, hős fiai szépen éhnek. Hunos magyar két dalia, két eltestvér, Ménrót fia. Szítja földet elözönlék, dúl királynak, dús öröké. És azóta hősök pálya, híretek száll, szájról szájra. Milyen szép történet ez, nagypapa! Holnap már mi is fogunk neked verset mondani a bátor magyarokról. Milyen verset? A március 15-i műsor fogunk elszavarni. Van-e már kokárdátok, amit feltűzöl az ingetekre? Arról megfeledkeztünk. Várjatok csak, az enyém mindig itt van ebben a ládában. Kicsit már megviselt. Ezt még te hordtad, kisfiúkorodban? Igen, régi darab, már sok ünnepet látott. Ti is ünnepeltétek régen Petőfi a huszárokat, a hősöket? Igen. Mesélj most róluk nekünk, kérlek. Mesélek, de ez is hosszú történet lesz, amely az 1800-as években visz minket. Az emberek, a nemzetünk nehéz éveket élt. Költség Ferenc éppen ekkor 200 éve írta meg nemzeti imádságunkat, a himnuszt, a magyar nép zivataros századaiból. Haj, de bűneink miatt gyújtad a kebledben, s elsújtád villámira dörgő fellegedben. Most rabló mongol nyilát zúgattad felettünk, majd töröktől rabigát vállaink követtünk. Várállott, most kőhalom, kevs örömrökkedtek, halálfölgés, síralom zajlik már helyettek, s a szabadság nem virül a holtnak véréből, kínzó rabság könnye hull, állvánk hő szeméből. Szánd meg Isten a magyart, kit lészek hányának, nyújts feléje védőkart, tengerén kínjának. Bal sors, akit régen tép, hozz rá vígesztendőt, megbűvültem elve nép, a múltat süvendőt. Cseke 1823. január 22.
Sok évszázados harc után egy viszonylag békés korszak következett történelmünkben. Igaz, hogy idegen királyaink voltak. Népünk szorgalma, tehetsége, hazaszeretete a fejlődés és a haladás útjára vezette az országot. A nagy átalakulás, a reformkor szereplői egyszerre egymás mellett léptek fel az ország fejlődése érdekében. Három színű magyar zászló dicsője, védelmezünk megfeszített erővel. Kiemelt koporból szent szárnyadat, röpülj előttünk a magaség alatt. A legelső éladásra kiállunk, ha elesünk, új sorá fel utánunk. Ha két magyar marad is a világon, csak a kettő, szabad legyen, nem bánom. Háromszínű magyar zászló vezérelj, egyikünk sem fösvénkedik vérével. Kiemeltük a porból szent szárnyadat, röpülj előttünk a magasség alatt. A szabadság nem virul a holtnak véréből! Írt a kölcsei, hát rajtunk a sor! Reménytelen időben, márciusi esőben, zenebora támad Pestben, Magyarország szívében. A múzeum terére, fütyülve az esőre, tódul a nép, árad a nép Petőfi a vezére. Áll a lépcsőn Petőfi, Pest utcáit betölti, bátor hangja talpra magyar, egész hazát betölti. Szólt Petőfi, esküszünk, zúg az ország, esküszünk, rabok tovább, rabok tovább, rabok tovább, nem leszünk. Fegyvert fog a szegény nép, ragyog újra reménység, fogunk élni embermódra, Bécsben, Budán megértség. Zöldülnek már a nyárfák, háromszínű kokárdák, piros tollak virítanak, tavasz készül szabadság. ...1848. március 15-én Pesten győz a forradalom. A márciusi fiatalok cenzúra nélkül kinyomtatják Petőfi Nemzeti Dal című versét. Magyar, híja haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok! Rabok voltunk, mostanáig. Kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Se hondai bitangember, ki most, ha kell, halni nem mer. Sürete
jobban égesíti a kart. És mi mégis láncot hordunk. Ide veled, régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk. Ó, esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem. A századok! Lemossuk a gyalázatot! A sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondja el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk! Esküszünk, hogy rabok kiszabadítják, nemzetőrség felállításáról döntenek. Kinyomtatják a nép követeléseit 12 pontban. Kívánk a sajtó szabadságát, cenzúra áttörését. Felelős minisztérium Mar Budapesten. Évenként jó összegyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgár és vallási tekintetben. Nemzeti őrséget. Közös teherviselést. Úrbéri viszonyok megszüntetését. Esküszéget képviseletet egyenlőség alapján. Nemzeti bankot. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, a magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszok jogszabadon bocsátassanak. Uniót, szövetséget Magyarország és Erdély közt. Messzi viszi a szél a szabadság hírét, túl a Dunán, túl a Tiszán, túl a határon. Távoli hűvös laktanyák ablakainál a legvitézebb huszárok szívébe. Pesten megkezdődik a nemzetőrség megszervezése. Batthyány Lajos grófot miniszter elnökké nevezik ki. Tüntetések Pesten. Országos Honvédelmi Bizottmány felállítását határozzák el. Kossuth Lajos Tobozó körútra indul az Alföldön. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszélt. Mi valánk a legelsők, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját, mi riasztjuk föl zajunkkal, nagy álmából a hazát.
ez ritka szép látvány volt, s majd, ha vénül a világ, elmondják az unokáknak ezt a kort a nagyapák. És mi becsben hírben álltunk, míg tartott a küzdelem, de becsünknek, de hírünknek vége lett nagy hirtelen. Kik nem voltak a csatán, a diadalhoz jöttenek, s elszedékuk a szorút, mert a szóhoz értenek. E sereg még a harc folyt, el volt bújva vagy aludt, így zúgott a diadalnál, mi viseltünk háborút. Viseljétek a lopott hírt, a lopott babérokat, nem fogjuk mi fejetekről leszaggatni azokat. Abban lelünk mi utalmat, megnyugosszunk mi azon, bárki és a dicsőség, a hazáé a haszon. Magyar nép, szabad valahára, kinek láncot vertek kezére, lábára, s görbe derekával a rabigát vonta, mintha csak állat, s nem ember volna. Szabad a magyar nép, fejét föltarthatja, kéne kedve szerint kezeit mozgatja, s mely elő, mint bilincs őtet szorította, a vasat, mint kardot, ő szorítja mostan. Nyergely, fordulj, irány a haza! Én is huszal szeretnék lenni. Csapelen, lovagolni tudsz-e már? Még nem, de megtanul. Isten hozzád, apám, anyám, kedvesem, a hazája a legelső szerelem. A szabadság harcaiba elmegyek, s vissza, csak a győzelem húz engemet. Emelkedik a szabadság zászlója, ki ne menne alája. Isten hozzád, apám, anyám, kedvesem, a haza, a szabadsági a legelső szerelem. Bye.
Mi megtanultuk a halált, láttuk a hőhér homlokát, vigyorban villó szemét, szemén a vérvörösködött, s mögötte az ördögöt, az őrlet ítéletét, s már megkóstoltuk a szabadság ifító ízét, illatát. Mikor halkan csendben, elmélkedsz a renden, lelked félszre ébred, sír a harang érted. Mikor szíved várva, úgy hiszed, hogy árva, némán békét kérhet, sír a harang érted. Mikor hited elvész, s remény égre felnéz, csöndet is megérthet, sír a harang érted. Márciusi remény, hited öntsön belém, tavaszt várok véled, sír a harang érted. Nincs kit megelőznöd, mikor le kell győznöd, árva, gyönge néped, sír a harang érted. Mikor nyer a sötét, s rejti ének ködét, akkor Isten kérem, harang szóljon értem. Mikor fohász hallik, nemzet ébren alszik, vészharang az ében, kondul érted, s értem. Valahol egy helynek, hol a fájó szívek gyógyításra lelnek, szívét nemzetennek elküldeném oda, Uram, kegyelmeddel térjen onnan vissza. Sziklára tapad,
a nemzet meg nem tört. Petőfi Sándor költő, ki maga is katonának állt, 26 évesen a csatatéren érte a halál. A huszárok elbújdostak, de szívükből a szabadság vágya soha nem múlt el. Ők voltak azok, akik mertek, a tettük óriási volt. Napi harcainkhoz ma is ez adja az éltető lángot, erőt. Büszkén őrizzük emléküket szívünkben örökké. No, elmondjátok a verseteket? Még gyermek voltam, s apám megfogta kezem, megmutatta nekem, hol él a nemzetem. Mutatta az erőt, a zöldelő réteket, ahol szebbő vár rám, és boldogan élhetek. Mutatta az Alföldet, a Duna-Tisza közé, a Jászságot, a Bakony, a 64 vármegyét. Mutatta az utat a nádosok között, ahová hősénk lelke költözött. Nézd, fiam, a folyókat, nézd a völgyeket, a nyíló virágokat, réten a fényeket. Ez mind a tiéd, fiam, óvd és vigyázz rá, ne hagyd az idegent, hogy hazád elrabolják. Én is meg a követ, mert az is a tiéd. Tiéd a folyó, a part, el ne hagyd semmiért. Tiéd ez az ország múltja és jelene. Neked teremtette a magyarok istene. Dicsőséges nap volt, máig is a szabadság szimbóluma. Holnap, amikor az ünnepségen a verset szavaljátok, úgy mondjátok, hogy benne legyen minden, amit láttatok és hallottatok ebből a könyvből. Elődeink tisztelete, alázat a ősök emlékének. De a legfontosabb, hogy a kihívott szabadságot meg kell őrizni, s ez mindannyiunk dolga, a tietek is, az enyém is, és az övéké is. A rög alatt most megmozdul a mag, s a szív alatt örök gondolat, hogy itt terekből egy darab vagyunk, rajta nőttünk és általa vagyunk. Száz titka nedve még bennünk kering, daloltunk, sírtunk, a rög legyünk megint. Magyar mezőn egy múló kihalom, de repültünk egy bátor dallamon, mint zengve hoz a márciusi szél, és vele dobban szívükben a vél, amelyet érlelt annyi nyár, kalászba szökkent magyar napsugár. A föld porában most mozdul a vér, az indul feléd, az új magyar kenyér. Lélekkel válik benned majd a rög, mely véred, hazád, sírod, börtönöd. S benned dalolja örök dallamát, hogy ez a föld a te magyar hazád. Thank you.
mert túlváltanunk, egymást vagyunk magunk, nem hazudhatunk. Mert egymásként vagyunk, és ha jönnek rossz idők, elbúcsúzhatunk. De nehéz, hogy ettől már meg is változunk, mert volt már párodunk, és sok minden tudunk. De egyszerképpen az, hogy összetartozunk. Ahhoz kell most kerül, hogy jó kedvünk legyen. Ígérem neked, ígérd meg nekem, hogy bármi lesz velünk, bármennyit tévedünk, mindig megbocsájthatunk. Mert egymásért vagyunk.